Sziasztok! Ez itt a Csilla Süti, engem Csillának hívnak. Most pedig felhőszeletet fogunk készíteni. Amit tudni kell erről a süteményről, hogy olyasmi lesz, mint a krémes, csak nem leveles tészta az alja és a teteje, hanem egy nagyon-nagyon finom mézes lapot fogunk sütni majd. Mondanám az első teendőt, ami a legelső, hogy úgymond egy pudingot kell főzzünk. Ezt 800 ml tejből 90 g kukoricakeményítőt fogok a tejhez hozzáadni. Mutatom, a tejet kezdjétek el melegíteni, és hagyjatok egy picit belőle, kiméritek a kukoricakeményítőt, és elkezditek összekeverni a még hideg tejjel a keményítőt. Jó, nálam most egy picit több alapanyagot láttok, mert én most dupla adagot készítek, mert kértek tőlem még, és akkor már egyúttal magunknak is megcsinálom, meg a kérésnek is eleget teszek. Jó, tehát a kukoricakeményítőt így szépen kikeveritek, nem fontos, hogy csomómentes legyen, csak azért oldódjon föl a tejbe, és amikor már látjátok, hogy egy picit gőzölög a tej a tőszelyen, akkor nyugodtan öntsétek bele, és ez teljesen simára, mint ahogy a pudingot főzitek, teljesen simára kell megfőzni, és utána majd jövök, mutatom, ki is kell, hogy hűtsük addig, ameddig majd a tészta elkészül, addig hűlni fog ez a puding. Nos, készen lettem a pudinggal, ilyen lágy, sejmes pudingot kell, hogy kapjatok. Ha csomósodik, akkor habverővel addig kevergessétek, amíg eltűnnek és el fognak tűnni, higgyétek el a csomók belőle. Jó. És most ezt akarjuk óvatosan, mert ez nagyon-nagyon forró. Így szépen körbe engedjétek rá a fóliát erre a megfőzött krém vagy pudingra. És akkor ezt most teljesen ki kell hűtenünk, és akkor jövök a tészta összeállításával, addig megsütjük a tésztákat, a tésztalapokat, mert azoknak is hűlnie kell. Nos, tehát ameddig hűl a pudingunk, addig állítsuk össze a tésztát, és süssük meg a lapokat. A tésztához szükségünk lesz 270 g lisztre, 80 g porcukorra, 50 g vajra, 25 g mézre, 5 g szódabikarbónára, 2 tojás, ebből 1 egész 1 tojás sárgája, 2 centiliter rum aromára és egy csipet sóra. Ez mind mehet bele így a tálba, egyszerre, nem kell külön most semmit, és gyúrjátok össze. Jövök vissza, hogyha megvannak a lapok. Nos, itt vagyok, nagyon szépen összegyúrta a gépem a tésztát, ez egy ilyen lágy, mint a mézes krémesnek, nem tudom, tudjátok, hogy milyen, az ugyanilyen a tésztája, ilyen kis lágy. Én elfeleztem a tésztát, illetve negyedeltem, mert ugye én dupla adagot készítek, de ugye most egy alapot mutatom nektek, tehát 2 részre kell osztani, és ki kell nyújtani ezt a lapot 23x35-ös kis lapocskával, mind a kettőt, és 180 fokos előmelegített alsó-felső sütéses sütőbe kell berakni 7-8 percre körülbelül, illetve ha légkeveréssel szeretnétek, mind a 2 lapot be lehet egyszerre rakni, lehet légkeveréssel is, a 170 fokon, és ilyen 5-6 perc körül nézetek rá. Ennek ilyen nagyjából aranybarna színű kis lapocskáknak kell, hogy legyenek, tehát ne süssétek nagyon sötétre a lapokat, és nagyon világos lesen, mert akkor nyers lesz. Most megmutatom nektek a kinyújtott lapokat. Tehát ilyenre kell kinyújtani, nem baj, hogyha cakkos a széle, úgyis le fogjuk majd vágni. Jó, annyit szeretnék még nektek megmutatni,
hogy én hogy szoktam tepsire tenni. Ugye mivel egy nyújtólapon van ez nekem, ilyen szilikonos nyújtólapon, fogjátok a papírt, a sütőpapírt, vagy ki mind süti, így ráteszitek, és így megfogjátok így két oldalt, és átfordítjátok. És hogy így átfordítottátok, így nagyon szépen így le lehet róla húzni, és akkor rajta van a szilikonos sütőpapíron a tészta, és akkor nem kell görgetni, nem kell a nyújtófára föltekerni. Jó, és akkor még egy nagyon jó tanács, szórkáljátok egy picit meg, hogy ne puposodjon föl, hogy szép lapos lapokat kapjatok is. Jó, és akkor süssük meg, és jövök vissza, amikor töltjük a lapokat. Most tehát a kisült lapok itt vannak. Az egyik lapot ki kell válasszátok, az lesz majd a teteje, és föl kell szeleteljétek, 15 darab kocka lesz. Nálam ezek 6,5x6,5 cm hosszúságúak, ezek a kis kockák. Ez lesz majd a teteje. Az alját rárakjátok egy deszkára, vagy én úgy szoktam, hogy egy tálcát megfojtok, és annak a hátuljára, amit majd utána be kell, hogy majd rakjunk a hűtőbe, amikor szállítjuk a krémet. A krémhez szükségünk van, mutatom nektek, 200 g vaj vagy margarinra, 180 g porcukorra és 16 g vaníliás cukorra. Ezt ki kell habosítanunk, és ezzel fogjuk majd a lapot, illetve tejszínhabot kell majd, hogy fölverjünk. Azt is majd mondom, hogy milyen mennyiséget, és így fognak a rétegek kinézni, hogy a lap, a krémes krém, ez a vaníliás krém, tejszínhab, egy ilyen fixálóval fogjuk megfogni majd a habot, hogy ne essen össze, és a tetejére fog jönni ez a 6x6 centi kockák majd. Jó? Hát jövök, habosítsuk most ki a krémet. Nos, tehát kikeverte a gépem a krémet, amihez ugye a délelőtt folyamán, illetve a reggel folyamán elkezdtük csinálni az egész süteményt, megfőztük a pudingot, amikor ez kihabosodott, akkor hozzáadtam kanalanként ezt a pudingot. Na és ilyen nagyon szép, ilyen kis habos krémet kellett, hogy kapjunk. Amire még szükségünk van ahhoz, hogy össze tudjuk állítani a felhőszeletünket, 500 ml hideg habtejszín, 20 g porcukor, amit én már ebbe beleraktam, és 20 g habfixáló kell, ez 2 csomagnak felel meg. Jó, tehát föl kell verni a hideg tejszínhabot, amikor már úgy félig meddig fölvertitek, bele kell borítani a habfixálót, és egy ilyen elég kemény állag, de azt fogom mutatni nektek, hogy milyennek kell lenni a tejszínhabnak ahhoz, hogy ne essen össze a süti alatt, és mutatom a sütinek az összeállítását. Nos, felvertem a tejszínhabot, ilyen keménynek kell, hogy legyen, ilyen szép sejmes állagú, de keménynek kell, hogy legyen. Tehát akkor rárakjuk egy ilyen vágólapra, vagy egy tálcának a hátuljára, én arra is szoktam tenni a sütiket. Tehát rárakjuk, és rárakjuk ezt a kihabosított vajas pudingos krémet, és akkor szépen oszlassuk el egyenletesen, mindenhova körülbelül ugyanaz a mennyiség jusson. És hogyha rákentük a sárga krémnek is nevezhetjük, akkor tegyük rá a tejszínhabot is. És akkor ezt is szépen ugyanúgy, ahogy a sárga krémet igazgassuk el rajta, hogy mindenhol körülbelül egyforma mennyiség legyen.
akkor így nagyjából meg vagyunk a krém meg a tejszínhab felrakásával. Akkor jöhetnek rá a kis felvágott lapok. Azért is kell, hogy felvágjuk így előre ezeket a lapokat a tetején, mert meg fogjátok látni, amikor eltelt egy 2-3 óra hűtőbe, vagy már másnap, én másnap szoktam ezt szeletelni, akkor ez a lap ez nagyon meg fog puhulni, és utána már nehéz lenne itt a tetején szeletelni. Akkor nyugodtan igazgassátok el, mindenhol egyformán legyen. Nos, tehát készen is vagyunk a sütivel. Így ráraktátok a tetejét, másnap vagy 1-2 óra múlva szeretelhető, ugye ahogy vágtuk a tetejét, az mentén az alját is fel tudjátok majd szeletelni. Ne porcukrozzuk, és én jó étvágyat kívánok hozzá, ha tetszett a csatornám, iratkozzatok fel, szép napot nektek!